Nos, hello Stoke, ez a Far Cry egy gameplay második része, amit kinkeservesen veszek fel, vagy ezerszerre, mivel is a Fraps volt olyan kedves, és kidobott folyton a Windowsba, akárhányszor töltéskor vettem. Szóval most reméljük, hogy nem fog kidobni, mert hogyha igen, akkor ennyi videó lesz feltöltve. Apropó, ez a gameplay így hetente lesz feltöltve, hétvégenként. És ezúttal több életkedvel, több akcióval, és több fájdalommal megfűszerezve. Megvárjuk, míg betölt. Még mindig várunk. Még mindig. Még mindig. Na, végre. Azt a kurva életbe.